Sziasztok! Ez egy újabb Sport videó. Ezúttal az utcai motoromat szeretném egy kicsit rendbe kapni. A motordiagnosztika már egy ideje hibát ír ki, méghozzá az oxigén szenzorra panaszkodik. Megpróbálom ezt megcsinálni. Rendeltem hozzá alkatrészt, ma megérkezett. Le kell szedni a kipufogót, ki kell szedni valahogy a régi oxigén szenzort, és berakni az újat a helyére. A gyári lambda szonda elég húzós áron van, ezért elkezdtem nézelődni az interneten, és találtam ezt az FAE márkájú lambda szondát. Azt írták több weboldalon, hogy ez jó lesz a motorhoz. Így néz ki. Elvileg ugyanaz a kábelhossz. Korábban próbáltam már kiszedni az eredeti lambda szenzort a kipufogóba, de elég jó bele van gyógyulva. Igazából nem az újat lesz berakni nehéz, hanem a régit kiszedni. Kíváncsi leszek rá, hogy fogja megadni magát. Pár órát biztos kell majd rajta azért melózni. A csatlakozó első ránézése olyannak tűnik, ami ennek lennie kell. Ugye többféle verzió van belőle, többféle kábellel. Ez az FAE 77243-as típus. Amint látható, kicsit össze van már rozsdásodva az oxigén szenzor meg a kipufogócső. Hát én még ezt soha nem szedtem szét. Elvileg nem is kellene nagyon hozzányúlni, de a diagnosztika azt írta, hogy ott van valami gubanc. Mivel nem volt olyan veszélyes áron ez az FAE lambda szenzor, amit tudtam szerezni, úgy gondoltam, hogy ennyit megér, hát ha megjavult tőle a motor. Van egy-két olyan furcsasága a működése szempontjából, ami nekem nem tetszik. A fórumon azt mondták a márkatársak, hogy azok a hibák nem az oxigén szenzorra jellemzőek, ennek ellenére én ezt meg akarom csinálni. Két csavar fogja a kipufogó könyököt, azokat kell majd onnan kiszedni. Azt egyszer már szedtem ki, és nem túl kényelmes hozzáférni, elég macerás. Majd meglátjuk, hogy sikerül. Aztán ezt kell még megcsinálni. Azt ki kell szedni onnan. És hát ugye valahogy le kell majd a kipufogót választani a végről. Még egy pár szó a diagnosztikáról, erről már csináltam korábban egy videót. Ugye a diagnosztikának a csatlakozója, itt az oldalpanel alatt található, ez az OBD2-es csatlakozó. Természetesen nem szabvány OBD2-es csatlakozó, a BMW-nek egy sajátja, de én ezt megoldottam egy kicsit okosba. Erről belinkelek ide egy videót, ha gondoljátok, nézzétek meg. A lényeg az, hogy sikerült összehozni egy szoftverrel, és ott találtam meg a hibát, legalábbis amit a szoftver kiír, ezért próbálom majd most kicserélni a szenzort. Ahogy a korábbi videóban már mutattam, ez a Motoscan nevezetű szoftver alkalmas arra, hogy OBD2 csatlakozón keresztül kiolvassa a motorból az ott tárolt hibakódokat és különféle értékeket. Kiválasztom, hogy F sorozat, ez egy R13-as BMW-ről van szó. Itt a motor értékekre vagyok kíváncsi. Read Trouble Codes, hibakód kiolvasása. És hát itt látható, hogy oxigén szenzor hibát jelez. Sajnos nem tudom, hogy mit jelentenek ezek az értékek, de itt ugye azt írja a szoftver, hogy a hiba már nincs jelen, de eltárolta. Tehát ezek valószínűen időnként fellépő hiba lehet, amit a rendszer hibásnak értelmez. Úgy gondoltam, hogy nem egy ökör ára ez a lambda szenzor, megpróbálkozok vele, hogy hát ha ezzel ez a hiba eltűnik. De az is lehet, hogy csak egy vezetékhiba, és az miatt ad rossz értékeket a kábel. Minden esetre ezt a látható hibát én most kireszetelem a motorból, és megnézem majd, hogy a csere után ez a hiba visszajön-e. Clear Trouble Codes.
Igazából ennyi volt. Ha minden igaz, egy újbóli olvasásra, így van, ahogy az előbb láttuk, volt egy bejegyzés, no travel codes has been found, tehát nincs jelenleg hibajelzés a rendszerben. Most indul a munka neheze, le kell szedni a kipufogót. Remélem a csavarak nincsenek nagyon berohadva. Nem lesz egyszerű. Valamiért nekem úgy rémlik, hogy nem lehetett kiszedni a kipufogót, csak úgy, ha leszedjük a lábtartót. Lehet, hogy tévedek. Igen. Ez fogta rendesen. Hú, meg is hajolt a kulcs. Dugó kulcs. És akkor most kell a kipufogó rögzítő csavarokat eltávolítani. Jó helyen vannak. Hát ez könnyebben megy, mint gondoltam. Meg is van. A másik viszont tök bonyás helyen van. Azt nem is tudom, hogy a fenébe fogjuk kiszedni, de már van egy ötletem. Elég cudarul lehet itt hozzáférni ez a csavarhoz. Nézzük, hogy kézzel kiengedi. Igen, ezt nem is igazán értettem sose. Egyszer már szedtem szét, hogy ezt egy tűcsavar fogja, aminek két helyen is van menete. A másik oldalon minden esetre csak az anya jött le, és akkor elvileg így most már a kipufogó leemelhető. Na, nézzük, hogy engedi-e magát. Egyszer ez lejött, és lejött ez is. Lehet, hogy itt kell rajtam az ételom. Ez nem akarja az igazságot. Ez meg egy 15-ös. Ez is össze van gyógyulva. Ez nem is tudom, mert azért kap egy kis hőt is. Most szedjem szét az egész kipufogót, nincs kedvem. Azt mondja, hogy szerencsére az oldal csípőm sincs itt, hogy szépen tudjam csinálni. Így. Hú, itt van némi olajfolyás. Itt van. Na szóval sikerült kiszabadítanom a kábelt, és azt csak talán szét kell húzni. És ha minden igaz, jónak kell lennie annak, amit vettem hozzá, de mindjárt ki is próbálom. Első ránézésre jónak tűnik. Ezek az itt szabványos dolgok. De nézzük. Így.
Szépen bemegy a helyére. Elvileg a kábel is ugyanolyan minden rajta. Annyi, hogy nem ugyanaz a márka. Az FAE. Mindjárt kikapjuk a gipfogót. Karika. Szerintem be kell venni az egész kipfogót. Lejött az egész. Ezt a szenzort kell kivarázsolni innen. Ugye ez még soha az életben nem volt kiszedve, ez úgy bele van gyógyulva, hogy az öröm lesz nézni, hogy az hogy fog onnan kijönni. Kábel jól meg van gyötörve, lehet, hogy itt volt a baj valahol, bár itt nem látszódik semmi rajta. Itt is minden jónak tűnik, de ez még nem jelent semmit. Az a baj, én nem tudom kiolvasni hibakód alapján, hogy ez most azért rakoncátlankodik, hogy maga az érzékelő rossz, vagy érintkezési hiba lehet. Ezt nem tudom. Mivel én nem vagyok szakember, megpróbálom ilyen barkács körülmények között ezt kiépíteni. Próbálkozunk először egy 22-es kulccsal. Ahogy sejtettem, ez meg sem akar indulni. Akkor próbálkozunk egy Bernel féle rozsda oldóval. Alsóhatja, tökéletesen megfelel a célnak. Hát itt tartunk. Jó pár perc után. Egyszerűen nem akar megindulni. Úgy bele van gyógyulva. Persze most már a menet is szétparmolódott rajta. Úgyhogy nem maradnás hátra, mint ez. Sokkal jobb nem lett a helyzet. Ez lejött már végre. Hát nem igaz, nem akar megindulni. Igen. Úgy belegyógyult, hogy az valami hihetetlen. Jó pár napba beletelt, mire szét tudtam szedni. Konkrétan minden eszközt be kellett vetni, ami a pincében, a műhelyben van. De sikerült végül leszedni. Következő feladat, hogy rá kell rakni a lambda szenzort. Be kell csavarozni a helyébe, és aztán minden megy vissza.
Mint látható, bent van a helyén az új lambda szenzor. Kicsit letakarítottam a kipufogókönyöket is. Itt látható még a régi állapot. A lényeg az, hogy visszakerült a helyére minden. Elvileg fogja. Pár csavart még vissza kell pakoláznom. Kicsit le kellett hozzá bontani a motort. A lényeg az, hogy azt mondja a rendszer, hogy nincsen hibakód. Megnézem, hogy beindul a gépezet. Indul. Az alapjárat továbbra is szar. Hibakód nincs. Eltelt pár hónap, mióta kicseréltem a lambda szenzort a motorban. Egyszer-kétszer ránéztem, nem jött vissza a hibakód. Most egy kicsit ráértem, gondoltam, megnézem újra. És ezennel le is zárom ezt a projektet. Kiolvassuk a hibakódot. És azt mutatja, hogy nincs hibakód továbbra sem. Egyébként a motor rángatása nem ettől oldódott meg. Tehát egyszer-kétszer elmentem kerülni vele. Bár a lambda szenzort kicseréltem, és ugye, mint látjuk, a hiba azóta sem jött vissza. A rángatás megmaradt, és ahogy a fórumokat olvasgattam, az alapjárati léptetőmotor volt a hiba. Ki kellett takarítani, és az megoldotta a problémát. Azóta a motor hibátlanul működik, nem rángat, jó az alapjárat, és szépen megy. Úgyhogy érdemes azt is néha kitakarítani. Köszönöm, hogy velem tartottatok, remélem hasznos volt a videó. Ha tetszett, iratkozzatok fel a csatornámra, és kísérjétek figyelemmel a többi feltöltéseimet.